A lényeg, Imre bácsi ott mutogat most is, hogy kaptak a pofát, hogy nem azt csinálják, Nagy Imre vagy kell. Ja? Igen, aki nem ismeri, legalább képről láthatja, hogy ki volt ő. Egy fantasztikus ember, megelőzte szerintem a korát. Ez 80-ban építette ezt az épületet, és nem volt olyan brigád, aki ezt el tudta volna készíteni. Ide jött egy brigád, elment egy hét múlva, jött egy másik brigád, megint elment, az épület az büdös életben nem fog állni. Most öreg begerjedt, azt mondta, na jó, két társat magához vett, és mondta, ezt igenis megmutatjuk, hogy fog állni. Mivel ez az első épületei közül való, akkor még a Pilisi Parkerdőnél volt tervező az Imre bácsi, megmutatta, hogy igenis, amit ő papíron meg tud valósítani, amit megkap ugye infóba, ő már kicsit hamarabb kapta az infókat, mint akik ugye jelen vagyunk, így is fogalmazhatni szerintem, és megmutatta, hogy másfél hónap alatt felépítette ezt az épületet. Mondjuk úgy, hogy az aranykor, ugye több évvel ezelőtt elköszöntött, most már ideje lenne élni is azt az aranykort, nem csak papíron vagy gondolatban, hanem valójában élni. Ehhez az szükséges, hogy sok ilyen hely legyen, ahol össze tudnak jönni az emberek, eszmét cserélni, és azon gondolkodni, hogy tudják elsősorban saját magukat jobbá tenni, utána meg szétterjeszteni gyakorlatilag az egész világra. Jó, akkor gyertek velem nyugodtan. Mindjárt befejezem. Ez volt a vicces rész. Az is benne volt, hogy legyen benne egy vicces. Én át is adnám a szót, aki addig meg fogja nyitni a fotókiállítást. Közben remélhetőleg elkészül a forró gyömbér is, amivel szeretnélek még vendégelni benneteket. Zoliha egy pár szót esetleg hozzá szeretnék fűzni. Nagyon szép volt. Igen, szeretettel köszöntök mindenkit, Hatás Emese vagyok, a édesanyámat Tudakörnek az oszlopos tagja, és... Meg az én anyám, meg az övé. Mindenki anyukája. Meg apák is jön majd. Hát művészetörténészként én még nem jöttem futócipőben megnyitni kiállítást. Mondtam, hogy ötös rendes. Élmények. Van-e valaki, aki elegáns, és van, aki géptelenül néz ki, igen, hát... Besorolást. Nem egy család vagyunk azért. Igen, nem jött össze a ruhaválasztás, de úgy éreztem, hogy egy körömcipőben talán nem mutatnék jól ebben a környezetben. Tökéletesen. Ez tökéletes. És ugye már ugye hallottunk a Makovec Imrének erről a csodálatos épületéről, neki ugye az építészetének egy nagyon hangsúlyos eleme volt az, hogy az épület, ahova kerül, az legyen hangsúlyban és egy szimbiózisban a környezetével, és azért is került ide, mondjuk ez is nem egy üvegkocka, hiszen furán néz neki ebben a pilisi környezetben egy üvegkocka. És hát én is egy Makovec épületben tanultam évekig, én a Pázmányra jártam, és ott is ugye egy hegyek által körülvett épületről volt szó, és ott is gyönyörű szépen szimbiózisban volt ez a kettő dolog, hogy az épület, a modernitás, de ugyanakkor a hagyományőrzés és a természet. És ugyanúgy azt gondolom, hogy ahogy ez az épület nagyon jól összeillik ezzel a természeti környezettel, úgy ezek a fotók is nagyon jól összeillenek ezzel az épülettel, hiszen egy nagyon családias, meleg hangulatú, rusztikus épületről van szó. És én is rögtön, ahogy beléptem, rögtön otthon éreztem magam, és nagyon kellemesen éreztem magam. És ezek a fotók, amik itt vannak, ezek nem csak azért, ugye családias hangulatot említettem, ezek a fotók is nagyon családias hangulatúak, és erre majd még ki fogok tenni, hogy értem ezeket a dolgokat pontosan. De az lényeg, hogy ugye a két főszereplő az ország Róbert és Gyuri László, akik mind a ketten tehetséges amatőr fotósok, és érdekes, vicces elem számomra például, hogy ők mind a ketten ilyen műszaki, reál gondolkodású környezetből érkeznek, és mégis ők azok, akik legjobban meg tudják fogni mondjuk ennek a környezetnek akár a szívét, a lelkét, meg akár ezeket az embereket, akik szerepelnek ebben a környezetben minden egyes nap, a túrázókat és magát ezt a túrakört, mert ugye itt egy
nem csak ez a hely családias, hanem alapvetően ez a közösség is egy családias közösség, és tágabb értelemben véve azok, akik túráznak, akik szeretik a természetet, azok is egy egységet alkotnak, és ugye az Alba túrakör is, ami egy nagyon szoros, szinte családi egységben létező kis közösség, és ez ugye nagyon jól lejön a képekről is, ami ugye egyszerre a természetet és egyszerre az embereket is ugye itt megjelenít, hogy nagyjából fele-fele arányban. Most nekem érdekes, hogy ahogy így ránézek a képekre, nagyon jól vannak egymás mellé téve, egyébként gratulálok az összepárosításhoz, mert minden egyes képen, amin egy társaságot, az emberek által a természetbe belevitt vitalitást, vagy mozgást megjeleníti, mellette ott van egy nagyon statikus természetet ábrázoló naturkép, de ugyanakkor abban is ugyanúgy ott van az az élet, amit az emberek bele tudnak vinni a természetbe. És ami még nagyon szép ezekben a képekben, hogy ugye nem csak az emberek egy közösség, ugye itt mind csak a mosolygó élettel teli túrázó embereket látunk a fotókon is. És ez a két fotós, ők úgy kezelik ezeket a fényképeket, ami tulajdonképpen ez közel jött. Olyan mondod, de temetéssel mondom. Igen. Szóval úgy kezelik a természetet is, mintha a saját hátsó kertjük lenne ez a Pilisi erdő, ez a Pilisi hegység, és az emberek pedig a családtagjaik, ugye egy ilyen óriási közösségről van szó. És ugye maga a természet is, és a hegy is egy ilyen gyakorlatilag így humanizálódik ezáltal, azok által, az emberek által, akik benne túráznak nap mint nap. És ezért gondolom azt, hogy ezek nagyszerűek ezek a képek, hiszen aki ide betér, mint túrázó, az rögtön át fogja érezni azt, hogy ez igenis egy közösség, és nem csak az Alba a túrakör, hanem tágabb értelemben véve mindazok, akik szeretik a természetet. És hát akkor köszönjük szépen, hogy vannak olyan fotósok, akik bejárják minden hétvégén ezeket a területeket, akik minden követ ismernek, és egy picit így közelebb hozzák ahhoz az egyszeri emberhez, aki mondjuk még soha nem járt ebben a területben. Úgyhogy én nagyon nagy szeretettel megnyitom ezt a kiállítást, és nagy örömet kívánok benne mindenkinek, és a túrában is, a továbbiakban. Ja, és mit iszunk, azt nem mondom, hogy forró gyömbér. Ja. Nem. Valaki szerepel? Még csak kérdezem, hogy... Itt a színpad. Stand-up-oljatok valamit, de ne fejjel lefele kezd olvasni. A képek nincsenek a papíron. Úgy látom, hogy írás sincs a papíron, a kép. Készítem egy kisebb beszéddel, és azt szeretném király beszéd. Nektek így, akik eljöttek itt, kalapások. Kicsit zavarba vagyok, szerintem az látszik is, úgyhogy lehet így belezavarodok és dadogni fogok, úgyhogy előre is elnézést kérek mindenkitől. Mi még jobban zavarodottak vagyunk. Köszi! Majd ki magad azzal, hogy már 3 felestéktál. Bácsk úgy de nem sajnos. Szeretlek, Andi, de hát ez nem az a levél, amit tudod. Ja, bocs! Nem ezt kellett volna elhozni. Na? Sziasztok! Na mész, most jöttél még be? Hát de még csak most jöttél, hol nézve? Hasonljuk meg! Ennél aztán beadni Én az embernek ellenzik a van barátja, mi? Szóval, nem is tudom hol kezdjem, kicsit furán érzem magam ma itt. Hát nem kell annyit szívni. Engem is és Robi barátomat emeltek ki a mai napon, miközben itt mindenkiről szó van, itt mindenki főszereplő és részese ennek a mai napnak is. És hát fura érzés. Sokat gondolkoztam, mit is mondhatnék ma itt nektek. Gondoltam, sok humort belecsempészek, de az nem én vagyok, hanem... Borúzatja, igaz? De én is beszélek, nem majd így.
Pár hónappal ezelőtt fordulópontot vett az életem, hoztam egy komoly döntést. Amit azt hiszem, hogy nem fogok soha megbánni. Hazaköltöztem Hollandiából. Sok oka volt, de legfőképp boldogság. A boldogság, ami mindenek felett áll. A mai pénzhajház világban, valljuk be őszintén, sajnos ez már nem divat. Hazaköltöztem, mert úgy éreztem, itthon boldogabb leszek, ami így is lett. Sok jó dolog történt velem, mióta hazaköltöztem, kedvesem mellett lehetek, itt szeretek, tisztelek, és köszönöm, Hol hogy van? velem vagy. Igen, szerelmes levést tudjuk, igen. Ez nem volt odaírva, ezt most találtak jól. Őszinte emberekre találtam, olyan emberekre, akik mellett én is önmagam lehetek. Robi barátom, ő az ott, az. Őt nem átoltam. Robi barátom, akit büszkén nevezek barátomnak, és nem veszi zókon. De azért többet nem mondjam, mi? Legfeljebb pofán vágni. Akivel szintén a véletlen hozott össze pár éve. Persze vannak véletlenek. Olyan embert ismerhettem meg Robi személyében, aki mindenki barátjának szeretne. Hát most a magad Segítőkész, nevében. humoros, becsületes, szerény, és még sorolhatnám sok jó tulajdonságát. Ennyi hazugságot értem. Most a szerelmeteket nem is... De jó tudom. Tudom hallgatni. De pár hónapja megismertünk a fura véletlen folytán egy túrakört. Titeket hallások. Akikre eleinte fura szemmel néztem, mert pár... Így mondom. Bolondot mondd ki. Akikre eleinte fura szemmel néztem, mert fától elgetnek, tündérköröket látnak, de emellett szeretnek a lehető legnagyobb szívvel. Szeretnek mindenkit, nem számít milyen, mivel foglalkozik, mit csinált eddig, vagy épp mit csinál. Nem számít más, csak a szeretet. Kívülállónak is furcsa lehet, nekünk is az volt, mikor megismertünk titeket Robival. De még mindig jó. De Mondom én valami furcsa kapcsolat. de mégis jó volt veletek. Furcsa egy kapcsolat ez azért. Nem félgetjük mi vagy. Ne zavartok. Sokféle embert ismertem meg a túrák alatt, de egy is van bennük. Szeretlek azért, mert önmagad vagy. Boldogságot és örömet sugározott az emberek felé. És hát nem kell mutatni az embereknek itt. Hát be Milyen is kéne. maga az alapszövegről. Nem vagyok egy spirituális ember, aki egy kicsit is beszélgetett velem, azt tudja, hogy nem hiszem I'm through with standing in line, the clubs I'll never get in. It's like the bottom of the ninth and I'm never gonna win this. Life hasn't turned out quite the way I want it to be. Tell me what you want. I want a brand new house on an episode of Cribs and a bathroom I can play baseball in, and a king-size tub big enough for 10 plus me. So what you need? I'll need a credit card that's got no limit and a big black jet with a bedroom in it. Gonna join the Mile High Club at 37,000 feet. Been done. I want a new tour bus full of old guitars. Mine star on Hollywood Boulevard. Somewhere between Cher and James Dean is fine for me. So how you gonna do it? I'm gonna trade this life for fortune and fame. I'd even cut my hair and change my name. Cause we all just wanna be big rock stars and live in hilltop houses driving 15 cars. The girls come easy and the drugs come cheap. Well, I'll stay skinny cause we just won't eat, and we'll hang out in the coolest bars and the VIP with the movie stars. Every good gold digger's gonna wind up there. Every playboy bunny with a bleached blonde hair. And well, hey, hey, I wanna be a rock star. Hey,
be great like Elvis without the tassels. Hire 8 bodyguards that love to beat up assholes. Sign a couple autographs so I can eat my meals for free. I have the quesadilla. I'm gonna dress my ass with the latest fashion. Get a front door key to the Playboy Mansion. Gonna date a Santa phone that loves to blow my money for me. So how you gonna do it? I'm gonna trade this life for fortune and fame. I'd even cut my hair and change my name. Cause we all just wanna be big rock stars and live in hilltop bosses, driving 15 cars. The girls come easy and the drugs come cheap. Well, I'll stay skinny cause we just won't eat. And we'll hang out in the coolest bars and the VIP with the movie stars. Every good gold digger's gonna wind up there. Every playboy bunny with the bleached blonde hair. And we'll hide out in the private rooms with the latest dictionary of today's who's who. They'll get you anything with that evil smile. Everybody's got a drug dealer on speed dial. Well, hey, hey, I wanna be a rock star. I'm gonna sing those songs that offend the senses. Gonna pop my pills from a Pez dispenser. Get washed up singers writing all my songs. Lip sync them every night so I don't get them wrong. Well, we all just wanna be big rock stars and live in hilltop houses, driving 15 cars. The girls come easy and the drugs come cheap. We'll all stay skinny cause we just won't eat. And we'll hang out in the coolest bars and the VIP with the movie stars. Every good gold digger's gonna wind up there. Every playboy bunny with the bleached blonde hair. And we'll hide out in the private rooms with the latest dictionary of today's who's who. They'll get you anything with that evil smile. Everybody's got a drug dealer on speed dial. Well, hey, hey, I wanna be a rock star. Hey, hey, I wanna be a rock star.